A régi zene, mint fogalom, egy ideje egyben is írják, ez is jelzi, hogy egy sajátos stílus, a keletkezése a 20. századra tehető. Ez az az időszak, amikor először kezdenek régi zenét játszani, az a kor, amikor a műzene és a közönség elszakad egymástól. A zeneszerzők elsősorban nem a szépet próbálják megjeleníteni a zenében, ezért eltávolodik a közönség, és ezt az űrt töltik ki azzal, hogy régi zenét játsznak, azaz visszanyúlnak régi koroknak a zenére, és azt adják elő. Mit jelent az, hogy régi zene? Hát az, hogy korabeli hangszereken és korabeli felfogásban játszani a zenét. Tehát ezzel párhuzamosan, hogy kezdtek régi zenét játszani, elővették a régi koroknak az írásait, amiből rögtön rájöttek, hogy ezelőtt 100, 200, 300 évvel más volt az ember és a zene viszonya, kezdték felépíteni újra azokat a hangszereket, amik már kimentek divatból, és ez egy teljes mozgalommá fejlődött egész Európában, rengeteg fesztivál, és kezdték oktatni egyetemeken is, és az oktatásnak minden szintjén. Ez egy olyan különleges történetű fesztivál, ami a városnak sajátja. Összefügg a múltkorral, és a jelenbe vezet, összenőtt valahogy a város történetével, nem lehet Csíkszeredáról beszélni régi zenefesztivál nélkül. Maga a kezdés, a kájoni örökségnek a kibontakoztatása, és az a kitartás, amivel 4 év betiltás ellenére is a helyi közösség fontosnak tartotta, hogy folyamatosan meg legyen tartva, ez is azt bizonyítja, hogy ez egy olyan rendezvény, amelyet a város magáénak tart. Minden évben van egy fő témánk, ami köré csoportosítjuk, felfűzzük úgymond a koncerteket. Szeretnénk minden fesztiválon minden régi zenei stílust, vagy majdnem minden régi zenei stílust megjeleníteni. Mindig hívunk világhírű együtteseket, hogy ezáltal is az európai színvonalt is tudjuk képviselni, és számon legyünk tartva az európai fesztiváloknak a sorában. Aki ide jön, egy nagyon jó minőségű zenét hallgat, nagyon jó környezetben hallgatja, hiszen számos olyan környezetet nyitottunk meg a régi zene számára itt a városban, amely magával, a millióvel, a hangulatával is segíti a zene befogadását. Mondanám a Mikóvárat, vagy a Csíksomlyói kegytemplomot, vagy akár a város többi templomát, vagy a környék barokk templomait, úgyhogy különleges környezetben, különleges zene, ez adja ennek a varázsát. A csíkszeredai zenészeket és a hazai együtteseket mindig előnyben részesítjük, megtartjuk a fesztiválnak a fórum jellegét, az esti beszélgetéseket, tehát az együtteseknek alkalmuk van több napot is Csíkszeredában tölteni. Erősítés nélkül történnek a koncertek, ezzel is a zenének a közelségét, a közvetlenségét próbáljuk hangsúlyozni. Nagyon sokat tanultunk az elmúlt időszakban, nagyon sokat fejlődött a szervezési munka is. Úgy mondanám, hogy ahogy az európai fesztiválokat is látjuk, professzionalizálódott a szervezés. Odafigyelünk a kommunikációra, hogy az minőségi legyen, informatív legyen, minél több tudást át tudjunk adni, hiszen túl azon, hogy szórakozni lehet, ez egy nevelés. A komoly zenébe, a régi idők világába való bevezetés, és ezzel nekünk szervezőknek felelősségünk van, olyan feladatunk, hogy átadjunk
korábbi ismereteket átadjunk, nagyon nagy tudást, műveljük a közönséget. És valóban ez a közönség egy közösség. Fesztivál közösségről beszélünk, ahol mindazok, akik hallgatják a zenét, és mindazok, akik művelik, illetve tanulják is, hiszen a nyári egyetem is zajlik ebben az időben, összeforrik egy nagyon-nagyon nívós, zeneértő társaságá, amely valódi fesztivál közösséget alkot.